jól érzem magam, ugye nem az első kontakt. Mondhatom azt, hogy a pandémia után nagyon vártuk, hogy ismét legyen. Számomra is nagyon fontos az, hogy mindig valami újat tanuljak, amit utána le tudunk fordítani arra, hogy az ügyfeleinknek hogy lehet még jobb a kiszolgálása. Valószínűleg az ügyfélszolgálat az a minőségi irányba kell, hogy tovább haladjon. Ami óriási tanulság volt idén is, az a jövőre is ki fog hatni, hogy ezek kiegészítő elemek lehetnek a humán erőforrás mellett. A jövő ügyfélszolgálatainak egy fontos része szerintem a személyes kiszolgálás. Nem csak egy eseménnyel találkozhatok velünk a jövőben, hanem igyekszünk sokkal kisebb és egy-egy témában mélyebben belemenő rendezvényeket tartani, masterclassokat, tréningeket, úgyhogy erre is nagyon sok szeretettel várjuk majd a Kontakt leendő résztvevőit és a Kontakt családtagjait. Jól éreztem magam, menő konferencia és színvonalas előadások voltak, úgyhogy klassz volt.